Sziasztok, én Timi 2007 vagyok, és ezen a Survivors sorozatomnak az első részből is már is ide spawnolt. Azért nyitottam két ezt a két levélni blokkot, hogy lehessen engem látni, mert most ide spawnolt, így voltam. Be voltam szólva a levélbe, aztán kitettem. Csak nem tudom, hová spawnoltam, ott van valami nagy hegység. NPC falu. NPC falu. Pedig remélem, hogy ott van templom, mert az eléggé jó lenne. Egy picit hasonlítom. Hogy hívják azt a videóst? Segíts már, Géza, hogy hívják azt a videóst? Ja, meg, köszi. Úgy hívják a videóst, hogy Dani 626, aztán ehhez hasonló valami NPC falu spannolta, hoppá, ezt én most ki is rabolom. És az ki nem azért ilyen, egyébként nem jelenne, mert én az rok. Azért ilyen, azért ilyen, mert még ez a Minecraft 1.8, nem tudom mennyi látszik, de így látszik, és nagyon nem tudtam berakni skint. Jó, nem tudtam berakni skint. Egyébként a Minecraft kezdet is lenne egyébként. Mutatnék valamit, amit kell elérni, hogy így csak egy-két kattintásra veszünk ki. Ezeket úgy fogjátok elérni, hogy közben, így ahogy játszotok, kinyitjátok a ládát, jobb klik az egérrel, és megnyomjátok a shiftet, és így bal klikkel rákattintotok, akkor így nézni. Bárhogy voltak megkaptam, na mindegy. Egyenlőre így van. Valami föld. Kiszépítettem. Hé, ettől kaptam magat, vagy rosszat ütöttem ki? Nem, úgy ütöttem, mert ezt nem kaptam. Na mindegy, ja, biztos már rossz volt a föld. Ettől sem. Na, ettől már igen. Van 9, 12, 15. Hát nagyon érdekes az akat. Akkor még keresek ilyen kertet. Hogy hogyan mondjam, ilyen... Jó, meg is tárgy. Köszönöm, hogy elvégültek, eljöttem a munkákat. Jó van. Veszek is kenyeret. Ott a... Hova gyalogolsz, Géza? Húzzál innen, Géza! Ez a te fogod. De ez nem is az én fogom. A magot, hát hogy lehettem ilyen? Egyébként nem is kell, de kell. Automát, cukornál, akkor valami, csak ennyi kert volt, azt nem hiszem. És ekkora volt az a picit halt, azt mondjuk, baromi mondjuk, aztán így foglalnám. Úgy nem tudom, hogy elfoglalnám, hogyha így hirtelen vége van, akkor nézzétek el,
lesz a házam. Szépítem. A kézzel. Ágyam is sajnos nincs. De láttam bárányokat. Hát minden. Lerakom a chestemet. Pedig majd kell nem célt, és meg ide az ágyat. Így. Tudsz hová rakjam gyerekek? Innen kint egy adnak, vagy ne? Úgy ide. Mi van ez pap? Nem. Ez könyvtáros. Ott az a pap. Állítólag volt. Nem, elrabottam a hálót. Jó. Az állapotnak. Na kísérlet már itt valami. Igen, beszéljünk meg vele. Igen. Kísérlet. Csá, ne nézzél! Tudjátok, kezd restaurálni. Ja, nem kell, hogy először szép legyen, majd készként. Könyvekből először meg lehet olyan falusi hiányzik, nem adom vissza. Tudok tőled valamit venni? Azt maradok. Ez nem jó. Csak ennyit tudsz, akkor nem vagy jó egy kovács. A könyvben is, hogy inkább a kovácsok ilyen kovácsos dolgokat csinálnak. Ez a pop. De ez a popnak a háza. Ezt elolvasom. Köszönöm. Viszontlátásra.